Mai bemutatónk alanya a Stihl akkumulátoros termékcsaládjának új tagja, az ASA 85-ös gajazó olló. Az eszköz profi megoldást kínál a hatékony munkavégzésre, parkokban, faiskolákban, szőlő- és egyéb ültetvényeken végzett metszési és ápolási feladatok ellátására. Nincs szükség többé fárasztó erőkifejtésre, akár 45 mm átmérőjű ágakkal is könnyedén elbánik. A 4 különböző méretre beállítható pengenyílásnak köszönhetően a különböző vastagságú ágak időtakarékosan vághatóak. A termék fő előnyei: mobilitás, könnyű kezelhetőség. Technikai jellemzők: súly 0,95 kg, pengenyílás maximum 45 mm, zajszint maximum 70 decibel, üzemidő 300-600 perc. A gajazó olló egy könnyen szállítható és strapabíró dobozban érkezett hozzánk. Megtaláljuk benne a hordozórendszert, a vezérlőkészüléket, az ollót és a karbantartáshoz szükséges eszközöket. A hordozórendszer az optimális súlyelosztásnak köszönhetően kiméli a hátat. Az ergonomikus és kényelmes használat érdekében a válpántokon elhelyezett hurkok lehetővé teszik a csatlakozó kábel testhez közeli vezetését a jobb és balkezeseknek egyaránt. Az akkumulátor tartórendszerén, csípőmagasságban elhelyezkedő vezérlőegység kijelzőjén a pengebeállítás, a vágásszám, valamint az akkumulátor töltöttsége is könnyen leolvasható. Itt állítható be az arányos vagy az impulzusos vágás is. A rendszer részeként az eszközhöz szükséges a Stihl akkumulátorok egyike, melyek különböző kapacitásban állnak rendelkezésünkre. Az elektronikusan szabályozott szénkefe nélküli Stihl LC motor hatékonyan hasznosítja az akkumulátorban tárolt energiát, és nem igényel karbantartást. Az akkumulátor kisülése közben a gép teljesítménye végig állandó marad. A pengenyílás elektronikusan 4 különböző méretre állítható, 50, 60, 70, illetve 100%. A robosztos alumíniumház tökéletesen védi a Stihl ASA 85 belsejét a porszemcséktől, így biztosított a gép hosszú élettartama. Munkavégzés közben a nyílás méretének megváltoztatásához elég csak kétszer megnyomni a váltókart. Az első használat előtt természetesen olvassuk át alaposan a használati utasítást, és annak megfelelően helyezzük üzembe a készüléket. A Stihl ASA 85 gajazó olló kiváló segítség nagyobb szőlőkben, illetve faiskolákban. Ha kérdése van, vagy szeretné kipróbálni, lépjen kapcsolatba velünk Facebook oldalunkon keresztül,
melynek címe facebook.com/pestészaközlet.